Mi köze van a Seikónak a víz alatti élővilághoz? Hogyan mentheti meg egy óra az óceánok pusztulását? Hogyan lehetsz részese akár te is a mentőakciónak? Ez az az időpont, hogy utána járjunk mindennek. Tartsatok velem! És most lássuk, hogyan tálalja nekünk a Seikó az óceánok megmentőjét. Szép volt ez a fekete műből doboz azokkal a kék betétekkel, ugye? Nem rossz. Na de pörgessük meg azt a bálnát. Vagy teknőst, vagy mit. A Seikó 1976-ban megjelentette a 6303-as típusú óráját, amit a rajongók később teknős becenévvel illettek. Ez az óra a Captain Willard párnaformájú dizájnját vitte tovább, és a 70-es, 80-as évek ikonikus búvárórájává nőtte ki magát. Így a nagy keresletre való tekintettel a Seikó 2016-ban úgy gondolta, hogy újra kiadja az órát, és azóta is jelentett meg új változatokat belőle. Ezt a sorozatot az óceánok egyik legveszélyeztetettebb faja, a kékbálna ihlette. Hogy miért? Hamarosan megtudjátok. A tokanyaga egyébként rozsdamentes acél, jellegzetes párna formával, a tokszélessége az korona nélkül 45 mm-es, magassága 13,2 mm, tokfülek távolsága 46,8, tokfülek szélessége 22 mm, és a fúr tokfüleknek köszönhetően könnyebben cserélhetők a szíjak. Alapvetően azt kell, hogy mondjam, hogy hiába 45 mm-es szélességű tok, de a párna forma miatt nagyon jól viselhető akár kisebb csuklón is. A tok hátulja menetes, tömör acél hátlap, Seikó cunami hullám díszítéssel, ami jelzi, hogy ez egy komoly búváróra, rá is van írva, hogy 200 méterig vízálló. A korona fekete PVD bevonattal ellátott menetes korona,
A C az egy Seiko 22 mm-es búvár stílusú szilikon szíj, szintén van a végén egy cunami logó és egy fémbújtató. Nagyon jól áll neki egyébként a fekete szíj, a PVD lünetta és a korona miatt. Lünetta az 120 klikkes acél lünetta fekete PVD bevonattal. A lünetta szépen igazodik a percosztáshoz, és kellemes mechanikus érzést ad tekerés közben. Nincs játéka sem. Az alumínium betét egyedileg van színezve, egyébként 0-tól 20 percig királykék, majd mélykékre vált. Seiko Lumibright Patch van 12 óránál, ami világít a sötétben. Az üveg egy Seiko saját fejlesztésű Hardlex üveg, mely nem annyira kemény, mint a Zafir, viszont jobban ellenáll az ütődéseknek. És a számlap. Igen, na hát itt jön képbe a kék bálna, mert hogy a hasán látható mintázat 3D mintával préselt számlap formájában jelenik meg. A számlap nem csak mintázatában, de színében is különleges, ugyanis a világos tengerkék színből fokozatosan sötétedik, mintha csak a bálnák rejtélyes mélységeibe merülnénk alá. A percosztás betétjének színe is igazodik a számlap és a lünetta színpalettájához. A számlapon lévő indexek rakottak, és a mindegyik egyébként brutál mennyiségű Lumibright festékkel van feltöltve. A 12 óránál található index az egyik kedvencem egyébként. Ha megnézitek, akkor a közepén egy állított kardmotívum látható, baromi jól néz ki. A számlapon az összes felirat nyomtatva van egy Seiko logónk, egy Prospex logónk, és egy automatik feliratunk, ami az óra szerkezetére utal, illetve egy Divers 200 méter felirat, ami a 200 méteres vízállóságot hivatott jelölni. A szerkezet, ha már erről beszélünk, az egy 4x36-os automata húzós másodperc stoppos szerkezet, nap és dátum kijelzés 3 óránál kapott helyet. A véleményem szerint egyébként a nap kijelzés nélkül kicsit szimmetrikusabb és szebb lett volna a számlap, de ez csak egy saját vélemény. A fecskendőszerű óramutató és a nyílalakú percmutató is szálcsiszolt, viszont a nyalóka formájú másodpercmutató mat felületű, amolyan homokfújt hatású. Ez a változat attól speciális, mert a Save the Ocean program részeként debütált. Ez röviden annyit jelent, hogy egy ilyen óra megvásárlásával a kifizetett összeg egy részével támogatod a Cousteau alapítványt, ahol Jacques Cousteau unokája Fabien Cousteau és csapata a vízi élővilág megmentésért folyó kutatásokat végeznek. Az én 18 centis csuklómon így néz ki a hozzáadott szilikon szíjjal. Nem rossz, ugye? Nekem személy szerint 2 problémám van egyébként ezzel a hullámos végű szíjjal. Az egyik, hogy nem tetszik a formája, ez elég nagy probléma. Ez nekem már túl búváros. Egy laza farmer póló kombóhoz elmegy, de egy formálisabb megjelenéshez már nagyon nem passzol szerintem. A másik gond pedig, hogy olyan anyagból van, hogy rövid időn belül pormágnesként kezd el viselkedni a szíj, ahogy láttátok is a videón. Viszont ha már szilikon szíjakról van szó, megmutatom nektek, hogy szerintem mi állna jól neki. Mit szólnátok egy ilyen trópusi stílusú szilikon szíjhoz? Ugyehogy? Igen, ezzel igazán dögös, és sokkal elegánsabb, mint a gyári, úgyhogy a Seikónak itt egy új feladat. Remélem elfelejtik ezt a hullámos mintájú szilikon szíjat. Na, hogy tetszett? Írjátok meg a kommentekbe. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, mert ingyen van, és minden jó, ami ingyen van. Vigyázzatok magatokra! Sziasztok!